Főként Vas megyéből, de egész Nyugat-Dunántúl gyülekezeteiből érkeztek fiatalok az idei első kerületi ifjúsági napra. Minden évben szervezünk ifjúsági napot, bár egy kicsit még gyerekcipőben jár, hiszen tavaly volt az első ilyen rendezvénysorozat. Ugye 3 egyházkerület van az evangélikus egyházban, és tavaly volt értelemszerűen 3 ifjúsági nap egymás után, és ebben az évben is 3 ifjúsági nap. Idén a szombathelyi az első, a nyugati egyházkerületben kezdtük el, és a tematikát még minden évben, a megelőző évben találjuk ki ősszel, és hogy körülbelül mire szeretnénk felépíteni a napot, kiket szeretnénk meghívni. Arra összpontosítunk, hogy minél lelkibb legyen ez az alkalom, és minél több gyülekezetet szólítsunk meg úgy, hogy felkérjünk szolgálatra konkrétan, hiszen akkor mindenki magáénak érzi ezt az alkalmat, és nem az, hogy felülről jövő kezdeményezés, hanem közösen alkotunk valamit, és mindenki gazdagodhat ezáltal. Közös énekléssel, áhítattal és ismerkedéssel indult a nap. Az ifjúsági csoportok egy-egy pantomim jelenettel készültek, melyen keresztül bemutatták, hogy Isten miért is adott kezet az embernek. Nagyon jól érzem itt magam. Nagyon jók a zenék, nagyon jó, hogy együtt vagyunk, és örülök, hogy ebben a közösségben lehetek. Fontos, hogy a fiatalok összegyűjjenek, és legyen egy alkalom, ahol együtt lehetnek, és beszélnek erről, és zenélnek, és hallgatják a zenét. Szerintem ez fontos. Nekem sokat jelent. Nagyon jól érzem itt magam, és itt Isten közelségében, és hát a barátaim közelségében, mivel nagyon sok barátom van itt. Az ifjúsági csoportból, Kőszegről és Bükkről is ismerek egy pár embert, és ezért itt nagyon jól érzem mindig magam. És hogy mit viszek haza a mai napról? Hát jó emlékeket. Gazdagodtam új élményekkel, és a hitemet is erősítette kicsit ez a mai nap, szóval szerintem adott ez a mai nap nekem. Sokkal jobb, hogyha az evangélikus fiatalok is összetartanak, szóval az összetartozás az fontos. A közös áhítat után egy-egy lelkész vezetésével járták körül a nap legfontosabb témáját. Ugye a mai nap mottója és az egész évben az ifjúsági napok mottója, tárjátok kezeitek az élő Isten felé, ez egy énekidézet, és az isteni kéz adottságait és az emberi kéz lehetőségeit jártok körül, és nagyon szerettük volna, a fiatalok úgy mennek el, hogy akármilyen életszakaszban vannak, hiszen láttátok, itt sokféle fiatal volt egészen a 10 évestől kezdve már a 20 évesig, mindenki átérezze azt, az életkori sajátosságainak megfelelően és az életkérdésének megfelelően, hogy az Úristen a tenyerén tartja és hordozza őt, akkor is, amikor könnyebb napjai vannak, és akkor is, amikor nehezebb napjai vannak. Illetve az is nagyon fontos volt, hogy a gyerekek is felismerjék azt, hogy mi mindent tehetnek ők maguk a saját kezükkel, hogy mi mindenre adta nekik az Úristen, mi minden jóra és mi minden rosszra, amit viszont érdemes elkerülniük az életben. Délután különböző koncertek és workshopok közül választhattak a fiatalok. Zenélés, kézműveskedés, jelelés, játék, képmontás, készítés szerepelt a programok között, mindezt óriási közösségi hangulat kísérte. Mindenkinek más tetszett a napban. Nagyon jó volt, szerintem jó volt egy közösségi hangulat, meg volt így a kezek által is. A Wecker koncert nagyon tetszett. Leginkább a workshopos zenélésünk, amit lent csináltunk a kávéházba. Nem csak a fiatalokban hagyott nyomot az ifjúsági nap, ők maguk is letehették kéznyomukat Magyarország térképén arra a pontra, ahonnan érkeztek. Szereztem 1-2 barátot, és majd biztos, hogy tartom velük a kapcsolatot, és ez egész nap egy élmény volt nekem. Nagyon jó volt a koncert, meg jó volt együtt zenélés, mert én azon voltam. Jó voltak a játékok, meg ez is nagyon jó élmény. Tetszett az egész nap. A koncert is nagyon jó volt, és az előadások is. A nap zárásaként a Kőszegi Mezőgazdasági Iskola diákjaiból alakult együttes, a Teki Band zenélt. A koncert után Torma Hasza Mónika áldásával, élményekkel teli szívvel térhettek haza a fiatalok.